Egy hangtompítót fogunk gyorsan megnézni, ami ismét Ázsiából lett rendelve, konkrétan az Ázsia Airsoft oldaláról, ahol ugye minden ingyen postával található meg, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy a termék árában benne van. Maga a hangtompító az egy PowerUp verzió lesz, és $90 ellenében kaptam meg. Számlát ugye nem csak elektronikusan, hanem papírformában is kapunk, aminek nagyon örülök, hiszen a vámolást ezzel nagyban megkönnyebbítik, hogyha ők úgy döntenek, hogy ezt a csomagot már pedig leszeretnék vámolni. Sima kartondobozban érkezik meg a hangtompító, látni is ugye egy gyártóra utaló matricát, és felbontva, kiszedve a hangtompítót ugye egy CAC utánzatú hangtompítót fogunk találni. Nagyon sokat keresgéltem, hiszen én mindenképpen egy CAC stílusú hangtompító imitációt szerettem volna. A HK416-ra, illetve a PDV-re is szándékozom földobni, bár hozzáteszem, hogy a PDV-n az 556 mm-es felirat egy kicsit hülyén fog kinézni, de jó tudni róla, hogy a PDV-hez is rendelkezésre áll egy ugyanilyen külsejű, csupán kaliberben különböző hangtompító. Mivel PowerUp hangtompítóról van szó, ezért van benne egy belső cső, ezzel ki tudjuk egészíteni az Airsoft replikánknak a belső csövét. Ugye gázos puskánál jó tudni, hogy amilyen hosszú a belső cső, gyakorlatilag annál erősebb maga a replika, mivel ugye jóval tovább gyorsítja a BB-t a csőben a gáz, ezért elég jelentős különbségeket is okozhat egy csőhozbeli különbség. Kompenzátort is megkapjuk hozzá, kicsit játékos kivenni, még eléggé új. Így néz ki, jól láthatóan hidegbarnított acél lenne, súlya is eléggé jelentős. Az anyaghasználatot nézzük meg gyorsan. Úgy tűnik, hogy a külső az inkább alumínium lenne, a gyors rögzítő az ugye acél, illetve egy hajlított lemez, ami láthatóan vágott és hajlított lemezecske, de a lényeges elem ugye, ami a mechanikai igénybevételt igényli, az bizony acélból készült, ráadásul hidegbarnított mind a kettő. Jól látható, hogy ugye egy rész belső cső található a hangtompító imitációba, ami azért eléggé mélyen betolható. Ugye megnézzük a végállás környékén. Azért jóformán az egész hangtompítón áttolható ez a belső cső. A vége az szépen el van dolgozva, és remélhetőleg így az illesztéssel nem lesznek problémák. A hangtompítóban található belső cső az egy viszonylag gyenge minőségű részcső. Én azt reméltem volna, hogy kicsit jobb minőségű belső cső kerül be, de majd ezt szerintem utólag le fogom szépen cserélni. A feliratok számomra eléggé jól néznek ki. Jól láthatóan nekem valamilyen szitafestésnek tűnik. A szép fehér, jól látható, jól olvasható, bár hozzáteszem, hogy azért hibák vannak benne, de még így is nagyon jól néz ki. A belső nagyon egyszerű. Van ugye egy alumínium külsőnk, amiben van egy menetes persely, illetve belülről bedobtak egy távtartót, remélem valamelyes látszik. Utána ebbe kerül bele ugye maga a belső cső. Van ugye rajta egy omega szégergyűrű, illetve a rugós tag, ami ugye tolja előre-hátra magát a belső csövet, és ugye a végén van ismét egy távtartónk, ugye egy csőközpontosítónk, és a zárókupak, illetve a hangtompító imitációnak a külseje. A felépítés eléggé egyszerű, és szétszedés, összerakás is viszonylag gyorsan megtörténik. Nagyon bíztatónak tűnik számomra, és hogy úgy őszinte legyek, szimpatikus is ez az egész cucca, hogy van. Látjátok, hogy azért az összeszerelés is pikpak megvan, akár azt is könnyedén meg tudom csinálni majd, hogy akár egy precíziós csövet belerakatni pluszba. Megpróbálom feldobni a PDV-re, és megnézzük, hogy mennyire gyorsan vagy lassan dobható föl.
Szerintem ez elég gyors. Nézzük a levétel mennyi időbe telik. Mert nagyon nem volt járatva, és ez meg is látszik. A rögzítőre tesz eléggé. Meg is van. Szuper, már le is jött. Amint ki is tudtam oldani a rögzítőre teszt, már szinte azonnal le is dobta magáról. Amikor először akartam föltenni a meglévő gázos puskáimra ezt a hangtompítót, akkor szembesültem néhány problémával, és gyorsan ezekről szeretnék beszélni. Az első alkalommal ugye egy GHK PDV-re szerettem volna föltenni, és ugye az első probléma, amivel szembesültem, hogy ugye a PDV-nek az egyedi kalibere miatt ugye föl kell majd fúrnom a gyári kompenzátort, amit egy picit sajnálok, de kénytelen leszek. A másik problémám pedig, hogy a cső design nem mindegy, hogy milyen, ugyanis mindjárt látjátok, hogy a PDV-nél a belső cső az nem lépcsős, hanem egyenes, és jól látható, hogy a hangtompító belső csöve csúszkál rajta, és ez a lövésekkor úgy jelentkezik, hogy gyakorlatilag megsérti a BB-t, és ugye apró kis BB darabkák jelennek meg ugye a cső környékén. Egyrészt ezzel már a lőképet haza is vágtuk. Nagyon egyszerűen ki lehet ezt a hibát küszöbölni, egyszerűen egy lépcsőt kell belemaratni a belső csőbe, amire szépen fel tud majd illeszkedni a hangtompítónak a belső csöve. A következő probléma ismét a PDV-nél, ugye, hogy a PDV-nek az eredeti tervezése során ugye 270 fokba szétszórja a kijövő gázokat, és ezzel próbálja stabilizálni ugye a puskának az ugrálását, és emiatt ugye kicsit szoros az illeszkedés ugye a hangtompítóba. Gyorsan megpróbálom ugye ezt úgy megmutatni, hogy a belső csövet kiveszem. Belső csövet gyorsan ki is hajítottam, és ugye megpróbálom beilleszteni ugye a PDV-nek a kompenzátorát. Elég nehézkesen megy bele, bár hozzáteszem, hogy némi kis igazgatással belemókolható, belerakható, de igazából nem az a kényelmes jó konstrukció, mint a gyári kompenzátornál. Látjátok is, hogy azért nem kevés játék kell ahhoz, hogy beleilleszkedjen a hangtompítóba, és utána is eléggé nehézkesen vehető ki. Látjátok is, hogy ehhez képest belerugom a gyárit, picit elfordítom, és ugye már bent is van a helyén. Ez egy dolog. Most ugye jön utána a HK416, csak gyorsan összeszerelem megint az egészet. Vissza a rugót a helyére, és akkor itt bedugom. Így, és már össze is raktam egy pillanat alatt. Nem baj, legalább ezt is megmutatom, hogy milyen egyszerű az egész szerkezet. Szuper! Ez meg is van, akkor én a PDV-t innen is tüntetem az útból. Nagyon más már nem is kell vele kapcsolatban megjegyeznem. És akkor ugye jön a VFC HK416. Ugye a HK416 esetén egy olyan problémával szembesültem, hogy a kompenzátoron a gépi eldolgozás, ugye van benne egy kis gömbölyítés, lekerekítés. Ezzel szemben ugye látjuk azt, hogy milyen a mi hangtompintónkhoz mellékelt kompenzátor, és nagyon jól látható, hogy ugye a VFC-n hiába ugye jó helyen van az eldolgozás, csak ugye ezen majd még utólag még egyet kell majd szépíteni, úgymond. Illeszkedni emlékeim szerint jól illeszkedett, igen, tehát azért látjuk, hogy belemegy, de utána ugye hiába forgatom, mivel méretben sem megfelelő, ezért hát finoman szólva sem nagyon akar úgy ráilleszkedni, ahogy az kellene. Minden esetre mutatom, hogy ha lépcsőzetes ugye a cső,
akkor látni is, hogy szépen illeszkedik bele. Fölszerelve valami ilyesmi lesz a végeredmény. Ugye a leszerelés, a minden igaz, egyszerűbb, hiszen ha kioldom a gyorsatot, akkor ugye a rugó úgyis rá fog segíteni, és levágja nekem, így van. Na, megpróbáljuk még egyszer föltenni. Így. Azért az már egy kicsit gyorsabb. Már szerintem egy kis kenőanyagot adok neki, és akkor sokkal könnyebben fölleszerelhető lesz. Így, amint ki is oldottam a rögzítőre, ezt onnantól kezdve le is dobja magáról ezt a hangtompítót. Számomra elég szimpatikus, jó kis kiegészítő lesz, pláne, hogy ugye nekem azok a terveim vannak jelenleg, hogy ugye mind a két replika 300 fps környékére lesz lehúzva. Ugye a PDV esetén ugye már eleve egy zsúlos zártest van benne, tehát jelenleg ugye pont 30-as BB-hez állítva a 270 fps körül lő maga a replika. És ugye ezzel a plusz cső hossza majd azért némelyest ez fog változni, és ugye ezzel a hangtompítóval szeretném majd ugye ezt a limitet majd ugye némelyest megnövelni, és remélem, hogy összességében jó tapasztalataim lesznek vele, mert tudom, hogy nagyon sokan úgy gondolják, hogy ez egy tök fölösleges hülyeség, de én úgy vagyok vele, hogy kísérletező jellegű vagyok, és szeretek minden dologgal játszani, ami egy picit is jobbá, vagy pontosabbá, vagy jobban variálhatóvá tesz egy replikát. Ugye ez a PowerApp hangtompító az amúgy is ismerős, hiszen a kb. A Chris Vectorokhoz ez már egy bevált módszer. Ott igaz, maga a hangtompító jóval hosszabb, és ott ugye pont emiatt a plusz hossz véget, emlékeim szerint plusz 100-110 fps dob rá a meglévő csőtorkolati sebességre. Hát az az igazság, hogy a MAS szerint, a helyi szabályozás szerint amúgy is már limit felé kerülünk, de azzal azért lehetne szerintem úgy játszani, hogyha az ember a hangtompítóban lévő belső csövet kicsit rövidíti, hiszen ha rövidebb a belső cső, akkor kevesebb lesz ugye a csőtorkolati sebességben történő növekedés. A krónozás során GHK G5 árat fogok használni, Elite Force gázt, ami gyakorlatilag green gáznak felel meg, illetve a krónozott replika egy BFC HK416 lesz, ami hasonlóan pont 30-as BB-hez van most állítva. Alapesetben ugye most a hangtompító nélküli állapotot fogjuk megnézni. 5 lövést fogok leadni mind a két esetben. Mint látjuk, nagyon lényeges változás nem történt, sőt, még az is elképzelhető, hogy a hangtompító belső csöve nem illeszkedik jól a puska belső csövéhez, és ezért indokolt lehet ez az FPS különbség, bár igazából az első és a második eredmény között nem volt számottevő különbség, azt leszámítva, hogy az egyik tár az lehet, hogy valamivel több gázt tartalmazott, és azért is lőtt kezdésre annyival magasabbat a puska. Most 2 lövést hangtompítóval, majd 2 anélkül fogok mérni. Azt hiszem, a későbbiekben majd még ki fogom vinni terepre, és megnézem, hogy nyílt terepen mit fog produkálni ez a hangtompító, és ha a BB úgyis sérül, akkor az a lőképben meg fog látszani, hiszen az a gyanúm, hogy azért nincsen jelentős különbség a hangtompítóval és az anélküli verzióknál, mert nem illeszkednek jól a belső csövek egymáshoz. Amúgy is az volt a terv, hogy fogok venni valamilyen jó hosszú, jóval hosszabb belső csövet,
és azt fogom egy esztergályossal levágatni, és a két csövet egymáshoz illesztetni, és azt remélem, hogy akkor majd ez a különbség sokkal láthatóbb, sokkal markánsabb lesz, hasonlóan ugye a kávé a Krisz Vektorhoz.